Üdvözöllek, kedves néző, kedves hallgató! Az Erdélyi Krónikás YouTube csatornáján. A csatorna, amely rólunk szól, értünk van. Ma az Erdély történelme című sorozatomban a romániai magyarság helyzetével foglalkozok 1989 után, vagyis a romániai forradalom után. Az 1989. december 22-én a Nemzeti Megmentési Front szervezésében új demokratikusnak mondható politikai rendszer jött létre Romániában. Ennek az ideiglenes szervezési formának az élére Ion Iliescu került, s kormányfő Petre Román lett. A központi és helyi vezetésben szerepet kaptak és szerepet vállaltak a romániai magyarok is. Még december 25-én Bukarestben megalakult a Romániai Magyar Demokrata Szövetség, Domokos Géza, az a Kriterion könyvkiadó akkori vezetője, s más a fővárosban élő magyar értelmiségi szervezésében. Kiáltványban tudatják ezt az erdélyi magyarsággal és Románia lakosságával. Ebben felszólítják a helyi magyar közösségeket, hogy hozzák létre a szervezet helyi szervezeteit, amelyek tartsák a kapcsolatot a Nemzeti Megmentési Front helyi szervezeteivel. Ugyanakkor meghirdetik azt is, hogy a romániai magyarság mit szeretne a demokratizálódó román államtól. Tehát a magyarság arányos képviselete az állami életben, a magyar nyelv használata a közigazgatástól az igazságszolgáltatásig, magyar nyelvű oktatás kiszélesítését, anyanyelvű sajtót és nemzetiségi jogokat, nemzetiségi törvényt és azt, hogy a romániai magyarok szabadon tarthassák a kapcsolatot az anyaországgal, vagyis Magyarországgal. A közben kialakuló romániai többpártrendszerben és demokráciában talán a magyarok azok és a román értelmiség egy része, aki komolyan veszi a demokráciát. Hajlandók is tenni ennek érdekében. Ugyanakkor komolyan is vették az új hatalom ígéreteit, amelyek teljesítése akadozott. S ha a magyarok türelmetlenkedtek, mert az elmúlt évtizedek jogfosztásait azonnal fel akarták számolni, akkor gyorsan előjött a jó bevált szeparatizmus bélyege, amivel már januárban a televíziós beszédében az ideiglenes áramelnök megvádolta a magyarokat, vagyis Ion Iliescu. Sőt, azzal is vádolták a magyarokat, hogy néhány székelyföldi faluban és városban a diktatúra kiszolgálóit, például a rendőröket és a pártembereket megverték, vagy a feldühödött tömegek meggyilkoltak a forradalom és népfelkelés idején. S vádak azóta is mindegyre visszatérnek. Hasonló esetek román településeken is történtek, de azok az úgymond a forradalom velejárói voltak, ellenben, ha a magyarok, székelyek követték el, akkor azok gyilkosságok, amikért embereket állítottak bíróság elé és ítéltek súlyos börtönbüntetésekre. Annak ellenére, hogy az új hatalom a decemberi események elkövetőinek közkegyelmet hirdetett. Látva, hogy az új hatalom késlekedik a magyaroknak tett ígéretek teljesítésével, februárban Marosvásárhelyen a romániai magyarok 100 000-es tömege békés tüntetés szervezett könyvvel és gyertyával, kérve az anyanyelvű oktatást az óvodától az egyetemig, és a régi magyar iskolák, főleg középiskolák helyreállítását. 1990 márciusában kiéleződtek a román-magyar ellentétek. Előbb Szatmárnémetiben zavarta meg a félrevezetett és heccelt román tömeg a magyarok március 15-i ünneplését. Néhány nap múlva Marosvásárhelyen a román-magyar összetűzésekre egy kétnyelvű gyógyszertári cégtábla kifüggesztése
szolgált ürügyül. A leítatott és bérelt buszokon Marosvásárhelyre szállított román csoportok Szászrégen környéki falvakból, Hodák és Ibenest név szerint román falvakból, a papok és az akkori karhatalom vezetésével megtámadták az RMDSZ marosvásárhelyi székházát, amely más pártok székházául is szolgált akkor. A támadók megostromolták a székházat, és az épület padlására menekült magyarok, bízva a közben megérkezett katonatisztek ígéretében, lejöttek a menhelyükről. Amikor a támadók már az épület felgyújtásával próbálkoztak. A magyarok között ott volt az író Sütő András is, akit a felhecelt támadók a katonaság szeme láttára majdnem agyonvertek. Ekkor vesztette el az egyik szeme világát. Közben a román társaság nagy hévvel kereste a bolyai testvéreket, hogy őket is kivégezzék, meggyilkolják. Nem tudva, hogy ezek az emberek már úgymond rég eltávoztak az élők sorából. A marosvásárhelyi magyarok közben számtalanszor értesítették Bukarestet a fenyegetésekről, majd támadásokról, de nem adtak hitelt szavaiknak. Késve a hadsereg felvonult a két tábor szétválasztására, majd bizottság vizsgálta ki a konfliktus körülményeit. De a bíróság csak a magyarokat ítéli el a marosvásárhelyi események résztvevői közül, akik megszervezték önvédelmüket a támadókkal szemben. 1990. április végén az RMDSZ Nagyváradon megtartotta első kongresszusát, amelyen Domokos Gézát választották a szervezet országos elnökévé. Főtitkárá Szőcs Gézát. Domokost még egy kongresszus újra választotta, amikor Tőkés Lászlót tiszteletbeli elnöknek választották, majd a harmadik, a brassói kongresszus Markó Bélát választotta elnöknek. Az első többpártrendszerű választásokat Romániában 1990 májusában tartották, ezeket a közben párttá szerveződött Nemzeti Megmentési Frontja nyerte meg, és annak jelöltje Ion Iliescu lett az államfő. Az RMDSZ önálló listán vett részt a választásokon, és etnikai arányának megfelelően jelentős számú képviselőt juttatott be az alsóházba, és szenátort a felsőházba. Az 1991-ben elfogadták Románia alkotmányát, amely alapján 1992-ben előbb helyhatósági választásokat tartottak, majd parlamenti választásokat is. További választási évek voltak 1996 és 2000-ben. 1996-ban az 1990 óta hatalmon levő Iliescu mozgalma elvesztette a választásokat, és az ellenzék nyert. De 2000-ben ismét visszakerült a hatalomba a baloldali Iliescu-féle párt, amely azóta már harmadik nevét viseli. Az RMDSZ 1990 és 1996 között az ellenzékben volt. 1996-2000 között kormányon egy vegyes pártkoalícióval. 2000 óta pedig a magyar szervezet képviselői nincsenek kormányon, de szavazataikkal támogatják a kormányon levő szociáldemokratákat. Az eddigi választásokon az RMDSZ a magyar választók fegyelmezettségének köszönhetően mindig megkapta a magyar szavazatok nagyobb részét, s más magyar párt nem tudott gyökeret verni Erdélyben. A romániai magyarok 1990 után értek el számottevő eredményeket, de van olyan is, ami nem sikerült. Volt olyan, amitől egyetlen tolvonással megfosztotta a román kormányzat annak idején a magyarokat. És azóta több mint 10 év alatt sem sikerült visszaszerezni, mint például a Magyar Állami Egyetemet.
vagy csak igen kis részben államosított egyházi ingatlanok, magánszemélyektől elkobzott javak, és így tovább, a volt felekezeti iskoláknak csak egy töredéke indult be. A meglévő állami egyetemeken nőtt a magyarul tanuló diákok száma, és 2002-től magyar állami támogatással Magyar Magánegyetem indult be. Az erdélyi magyarság gazdasági helyzete, életszínvonala rosszabb a magyarországinál, ezért Magyarország 1989 után is, főleg a fiatalabbak körében kivándorlási célpont. Az erdélyi magyarok hangulatát javítja a határon túli magyaroknak nyújtott kedvezmény törvény, még ha helyzetükön nem változtat alapvetően. 1989-ben a szomszédos államok közül először Magyarország sietett a forradalom népfelkeléssel, a diktátortól megszabadult Románia megsegítésére. Ez a támogatás tart még a mai napig is. Ebben szerepet vállalt a magyar állam, egyházak, szervezetek, önkormányzatok, magánszemélyek. A támogatásokból részesültek és részesülnek egyházak, kórházak, iskolák, és nem csak a magyarok. Mégis a román sajtóban és a politikai pártok körében voltak, sőt vannak olyan hangok, hogy ez a magyar támogatás nem egészen önzetlen. Magyarországnak sanda szándékai lennének Erdély elcsatolására, meg még olyan képtelen vádak is elhangzottak, hogy a segélyekben szállított konzervekben akár fegyverek is lehetnének. A két ország államközi viszonya hol hűvösebb, hol valamelyes szívélyesebb. A román kormányokat többnyire zavarta és zavarja, ha a magyar kormány törődik az erdélyi magyarok helyzetével, vagy magyarországi politikusok úgymond túl gyakran látogatnak Erdélybe. Nehogy az erdélyi magyar iskolákban magyarországi tankönyvekből tanítanának. Meg ehhez hasonló vélemények, olykor vádak elhangzanak Bukarestben kormányon levő politikusok szájából is. 1996-ban hosszas tárgyalások után megszületett a román-magyar alapszerződés, amely javított a két állam viszonyán, de még hosszú időbe telhet, amíg a kapcsolat Románia és Magyarország között felhőtlen lesz. Az 1989-es romániai rendszerváltás első napjaitól kezdve az erdélyi magyarság hozzáfogott régebbi művelődési intézményeinek újraszervezéséhez s újak létrehozásához. Olyan régebbi, a kommunizmusban felszámolt intézmények alakultak újjá, mint az Erdélyi Múzeum Egyesület, az Erdélyi Magyar Művelődési Egyesület, vagy alakultak új szakmai, ifjúsági, gazdasági, egyházi művelődési egyesületek, amelyek közül sok jelentős tevékenységet fejt ki, főleg szórványban, ahol a magyarság száma és aránya csekély. Fel sem lehet sorolni az ilyen egyesületek számát, amelyek részben saját erőből, részben külföldi, főleg magyarországi támogatásokból sok színvonalas intézményt szerveztek, és számos intézményt működtetnek folyamatosan. A sajtó kezdetben különösen fellendül, majd 2-3 év után az életképesnek bizonyuló próbálkozások megmaradtak, és ma is megjelennek. Számos korábbi magyar lap, a kommunizmus idején pártlap nevet vált, és a főszerkesztőt elcsapva megtalálta saját helyét az erdélyi sajtóéletben. Vannak közöttük napilapok, 2 országos, néhány megyei, de vannak heti lapok is és időszakos folyóiratok. Több irodalmi művészeti lap is megjelenik, szép számú gyereklap van és szakmai folyóirat, s jó néhány magyar kiadó is megél a lapok és a könyvek kiadásából. Azóta már felnőtt tehetséges újságíró nemzedék, és tehetséges írók és költők is jelentkeztek
a már élő klasszikusoknak számító, úgymond nagyöregek mellett. Sütő András 1927-2006 között élt. Kányádi Sándor és Szilágyi István és sokan mások. A korábbi magyar nyelvű színházak és színházi tagozatok mellett több új is indult, főleg a székelyföldi városokban. A magyar nyelvű tévé és rádióállomások is elég jelentős szerepet töltöttek be, és töltenek be, a rádiózásban már a magánadók jelentik a konkurenciát. A televíziózás terén még nem ilyen bő a választék, igaz sokan nézik és nézhetik a magyarországi tévéadókat is. Szintén hangulatjavító elem, hogy az erdélyi magyarok szabadon ünnepelhetnek, emlékezhetnek hőseikre, múltjukra, emlékműveket állíthatnak, a nemzeti jelképeket, például a magyar zászlót használhatják, ezt többnyire meg is teszik minden adódó alkalommal. Összefoglalva a mai részt, a romániai magyarság az 1989-es rendszerváltás után elég gyorsan magára talált, igyekezett megszervezni saját életét, érdekeit megvédeni és boldogulni a demokratizálódó Romániában. Ez alatt voltak sikerek is, mint jeges kudarcok is. Például a marosvásárhelyi Véres Március. Részben sikerült a román többség gyanakvását és előítéleteit leszerelni, de még hosszú időnek kell elteltenie, amíg a román-magyar viszony Erdélyben harmonikus lett. Az 1990 éves elején még a román lakosság többségét még zavarta az erdélyi magyarok ünnepeltek, s nemzeti színzászlókat használtak ünnepeiken. Ma már ezt megszokták, sőt a román hivatalosságok helyi szinten van, ahol részt vesznek ezeken az ünnepeken, megemlékezéseken vagy üzenetet küldenek az ünneplő erdélyi magyaroknak. Részlet a román miniszterelnök 2002-es március 15-i üzenetéből. Idézem: elődeink emlékezete és áldozata olyan üzenet számunkra, amelyet nem szabad soha elfelejtenünk. De egyben olyan üzenet is, amely nem csökkentheti a közöttünk levő hídak további építésének lehetőségét és az emberi szolidaritás gesztusait. Sokkal fontosabb megértenünk, hogy a sorsunk arra szánt bennünket, hogy egymás mellett éljünk ezen a vidéken. Ez azt jelenti, hogy azon túl, ami elválaszt minket, sokkal fontosabb az, ami összeköt. Mondta ezt Adrian Năstase, Románia akkori miniszterelnöke. Persze tovább él a nacionalista és erősödik a nacionalista hullám is, és a fent említett nyugodt zászlóhasználás, a magyar vagy a székelyzászló bizony mai napig összetűzéseket vált ki, és a székelyzászló használata például, vagy a magyar zászló használata a székelységben levő sporteseményeken továbbra is kiveri a biztosítékot, aránytalan nagy büntetéseket ró a székelység fejére, úgyhogy ez a zászlós mizéria egyáltalán nem oldódott meg, és a leírt törvények ellenére a nacionalista erők továbbra is azon vannak, hogy vagy a nemzeti hőseink elesettek sírjait, vagy szobrokat, vagy más jelképeket megsértve, lábbal tiporva tovább szítsák a nemzetiségi problémákat, és továbbra is a
romániai politikai közélet erőszeretettel használja, és veszi elé minden egyes alkalommal, amikor csak lehet ezt a kártyát. Végezetül közé teszek egy táblázatot is, ami a romániai, és persze ezen belül az erdélyi magyarság számának alakulását mutatja 1997-től 2002-ig bezárólag. Köszönöm a figyelmeteket. Én az Erdélyi Krónikás, az Erdélyi Krónikás című YouTube csatornáról. A csatorna, amelyik rólunk szól, éltünk van. Köszönöm a figyelmeteket, és elvárlak egy újabb részre. Sziasztok!